Sziasztok! Mint ezen a képen látható, szeretem az Aneng műszereket. Ezek különböző színűek, de nem ez a fő különbség közöttük, hanem van amelyikben van generátor, van amelyikben nincs, van amelyik 6000 kantos, van amelyik 10.000, tehát mindegyiknek van valami előnye. Van ez a kézbefogható példány, úgyhogy nem csoda, hogy ezek után, miután ezeket már begyűjtöttem, meg kellett vennem a következő műszert is, ami éppen nagyon akciós áron volt elérhető a Banggoodnál. Ez pedig nem más, mint az Aneng cégnek a 613-as típusjelű, érdekes formájú és funkciókkal gazdagított multimétere, amely piros és fekete színben is kapható. Én egy feketét rendeltem, ugye itt látjuk, hogy rá van írva, hogy Black. Ez ebbe a saját dobozába érkezett, csak bele volt rakva egy ilyen szürke zacskóba, amiben a kínai csomagok általában érkeznek, és hát nyilván már felbontottam és megnéztem, hogy mi van benne. Tehát egy ilyen helyes kis hordtáskába van, találunk benne 2 darab leírást, egy kínai és egy angol nyelvűt, és a hordtáskába kivételesen belefér a tartozék is, tehát 2 normális végződésű mérőkábelt adnak hozzá, és így néz ki maga a műszer. Nos, nézzük meg a készüléket, ez a készülék előlapja. Itt semmilyen kezelőszervet nem találunk, csak feliratokat és magát a kijelzőt. A tetején van 3 gomb, az egyik a hold és a fényerő, másik egy selection, amivel lehet választani az üzemmódokat, és az off gomb, amivel természetesen bekapcsolni is ezzel kell. Oldalán ugye van a 3 csatlakozó, amik sajnos nem a szokásos 19 mm-es távolságra vannak, tehát különböző BNC és egyéb adaptereket nem lehet beledugni. Másik oldalán semmi, alján semmi, hátulján van még 3 gomb, a mód, agy és a Fahrenheit Celsius fok átkapcsoló, ez utóbbiról nem beszélek hosszasan. A mód gombbal lehet hosszas megnyomással elindítani a óra és az ébresztő beállítását, és az adjust gombbal lehet ugye állítgatni előrefele a számokat. Van egy ilyen kis kitámasztója is, ezzel így le lehet tenni az asztalra. Elem nélkül érkezik a készülék, ezért elemet kell bele tenni, méghozzá 2 darab 3-ás típusú elemet, tegyük bele az elemet. Nem olyan egyszerű, mert közben a kamerán keresztül nézem. Beletettük az elemet, és nézzük, hogy mit fog mutatni. Ugye, hát egyrészt bekapcsol a műszer, és mutatja, hogy automata mérési módban van, és hát beállít valamilyen időt és dátumot, és méri a hőmérsékletet. Ez most, hogy így fogdastam, egy kicsit több, mint amit a szobában van, és méri a relatív páratartalmat is. Ha most a off gombbal kikapcsoljuk, akkor továbbra is mutatja az időt, és hogyha hosszasan megnyomunk valamilyen gombot, azt hiszem az adjustot, akkor kiírja az évet is, tehát ő most azt hiszi, hogy 2022 van. Nos, állítsuk be először az óráját, ezt úgy kell, hogy 3 másodpercnél tovább nyomjuk a mód gombot. Itt akkor választhatunk, hogy 24 vagy 12 órást akarunk, én preferálom a 24 órást. Itt az órát lehet beállítani, és akkor a adjust-tal lehet lépegetni. Most 10 óra valamennyi van. Túl léptem rajta, mert közben itt megjelent valami a kamerán. Tehát 10 óra. Most megint megnyomjuk a módot, és
Beckhamre 47 van, amihez megint sokat kell nyomogatni. A 47, igen, és 2025 van ma, 12. hó, itt végre csak egyet kell nyomni, 19-e van, úgyhogy itt megint jó sokat kell menni, mert csak előre tud. És ez egy péntek. Ugye most így fogdosom, még megint melegebbet mutatott. Most még megnyomjuk a mód gombot. Még egyszer, és akkor ugye már 48-at mutat, és szépen jár. Tehát ez asztaldísznek is jó, és egyúttal látjuk a legfontosabb információkat a környezetünkből, az időt, a hőmérsékletet és a relatív páratartalmat. Nos, első tesztként végezzünk vele egyenfeszültség mérési teszteket. Itt látható egy etalon, amelyik a névleges 2,5, 5, 7,5 és 10 volt esetén rá van írva, hogy milyen pontos értékeket kell kapnunk. Nézzük meg, mit mutat a műszer. Off gombbal bekapcsoljuk. Erre minden szegmens ugye felvillan, hogy működik, és látjuk, hogy automata módban van, és akkor nem a saját kábelével mérem, mert ugye ezt könnyebb bedugni ebbe a banánhüvelyes készülékbe. Fordítva kell, így olvasható, hogy mi van benne, beállítva, éppen ki van kapcsolva. Ekkor ő azt hiszi, hogy ez egy ellenállás, de most bekapcsoljuk, és 2,5 voltos állásban ezt mutatja. Nézzük a 5 voltos állást, 5 voltos állásban ezt méri, 7,5 voltos állásban már nem tudja megmérni, csak 3 digit pontossággal, és akkor a 10 voltos állásban visszakapjuk a 3,5 digites pontosságát. Ennyi volt az első egyenfeszültségmérő teszt. Nos, mérjünk meg pár más feszültséget is. Összehasonlító eszköznek ezt a egyik legújabb szerzeményemet, a DM40-et választottam, mert ezt ugyanígy le lehet tenni az asztalra, és akkor a kamera fele tud nézni. Tehát bekapcsoljuk a műszert a off gombbal, és írja majdnem ugyanezt az értéket. Na nézzük, 1 volt, 2 volt, 3 volt, 4, 5 volt. És nézzük csak meg, hogy hol vált. 5,999, hát még jól kell, hogy mutassa, és aztán visszafele már nem vált vissza, de hát ez ilyen. Na, nézzük akkor a 10 voltot, mert nagyon unalmas lenne voltonként megmérni. 10 voltot is egész jól megméri. 15, 15, 20. A leírása szerint is egy kicsit ő mindig többet mér. 25, 30, 35. Ugye 30 volt felett ő már azt mondja, hogy ez veszélyes. A felső és pirossal jelzi ki, mivel a Aneng műszer monokróm nem tud ilyet csinálni. 40 volt, 45, 50, 55, és hát ez a tápegység 60 voltos. Maximum itt ez a tápegység ki tud adni magából 61 volt.
Most nézzük váltakozó feszültségmérés állásban. 50 Hz-et adtam most rá egy generátorból, aminek 10 volt csúcsa maximuma, ezért az effektív értéke ugye 7,07 volt. Nézzük akkor, hogy mit lehet még rajta állítani. Állítsuk be mondjuk 5 voltra, az könnyebb memorizálni. Most 5 volt RMS van beállítva, és nézzünk egy kis frekvencia menetet. Ez a 50 Hz, 100 Hz, 200, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 900 Hz, 1 kg, 2 kg, hát itt már ugye a NENG az csökken, 3 kg, 4, és akkor körülbelül itt van a 3 decibeles pontja, 5 kHz-nél már nagyon leesik, és a 10-re már nem. Autóban nem tud mérni semmit, mert olyan kicsi a érték, de ha így megerőszakoljuk, akkor miért? Tehát 10 kHz-nél már szinte nullát mutat. Jó, hát tegyük vissza 50 Hz-re. Így, és akkor hát mérjünk még egy-két feszültséget. Tehát mondjuk 2 volt effektív, teljesen jól megmérte. 1 volt effektív, azt is jól mutatja. Marad ki a 3, a 4, az 5 ugye az már volt, és a 6 meg a pontosan 7 volt RMS. Így van. Hát ennyit a váltakozó feszültségmérésről. Azért, ami a legegyszerűbb mérés, a hálózati feszültség, azt is mérjük meg vele, és majdnem egyformát mutatnak itt is. És akkor, ha már a váltakozó feszültségnél tartunk, mérjünk, és a hálózatnál, mérjünk meg egy hálózati villanyégőnek a áramát, amihez az árammérő állásba kell dugnunk a műszert, és látjuk, hogy a két műszer majdnem ugyanazt az értéket mutatja. 50 Hz-es hálózati feszültségen. Most pedig mérjünk egyenáramot. Az előző tápegység és egy műterhelés segítségével. Ugye névlegesen fél amper, 500 milliamper. Nézzünk kevesebbet. 4/10, 3/10 amper, 2/10 amper, és akkor menjünk fölfele, ugye 6/10, 7, 8, 9 és 1 amper. És akkor mostantól amperonként menjünk. 2 amper, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9 és 10 amper. Ugye nézzük meg, hogyha kicsit többet adunk rá, akkor vajon hogy viselkedik. Nézzük meg, ad-e valamilyen jelzést 10 ampernál, mert ugye annyi az ő megengedett maximális árama. Igen, ilyen jelzést ad, hogy ez már túl sok. Nézzünk kisebb áramokat egy current signal generátor segítségével, ugye 20 mA. Menjünk le. Egyre 1 milliampere. Kettő milliampere. 3 milliampere. 4 milliampere. 5 milliampere. 6 7 8 9 10 milliampere. Ugye ezt most a 10 amperos bemenetén mérjük a műszernek, úgyhogy itten most mondjuk főtekerjük 15-re. Igen, ez majdnem 15. És ugye volt ez előbb a 20, mint maximum. Így. Nagyon jó. Mérjünk vele frekvenciát, induljunk az 50 Hz-ről. Menjünk lefele. 40, 30, 20, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, ezt már másik műszerem is méri, 2 és 1 Hz. És még ezt is megméri az 1 Hz-et. Most nézzük akkor, hogy ez legyen 1 kHz. 1 kHz. Tökéletes. 10 kHz. Igen. 100 kHz. Nagyon jó. 1 MHz. Hát ez is jónak mondható. És akkor állítólag pár megahertzig mér csak, úgyhogy nézzük meg. 2 MHz, 3 MHz, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18,
Na, 18, 18, 19, 20 MHz. Tehát már bőven túl teljesítette a normát. 21, ezt már nem méri meg, tehát 20-at még megmérte. Most már a 20-at sem méri meg. Érdekes. Visszaveszünk egy kicsit belőle. 16, 17, 18, 19. Hát ez sok mindentől függ. Úgy látszik most már 18. A 19-el már akadnak problémái. Jó, de hát ez is szép teljesítmény, mert a leírásában 4 MHz van specifikálva. Ahhoz képest ez nagyon jó. És akkor mondjuk ráadunk 1/100 MHz-et, bocsánat, 2/100 és így tovább, tehát teljesen jól méricskél 3/100. Jó, ez volt a frekvencia mérés. Akik látták már az RLC mérős videóimat, azoknak ismerős ez a kis etalon dobozka. Ebben van ugye kondenzátor, ellenállás és tekercs. Hát ezzel a műszerrel most elsőnek az ellenállást tudjuk megmérni. Látjuk, hogy ez jól megmérte. A kondenzátort azt automatába, de nem méri meg automatába, azt nekünk kell kiválasztani. Itt látható, ugye ez a 60,09 nanofarados kondenzátort 60,2 nanofarádnak méri. Nézzünk egy gyors ellenállás és kapacitásmérés tesztet ezzel a kis panellal. Azt mondja 10 ohm. Ez még fütyül is, mert ugye 50 ohm alatt van, 10 ohm. 100 ohm. 1 kiloohm. 10 kiloohm. 100 kiloohm. Nézzük a kondenzátorokat. 99 pikofarád, hát ez 103. 101 nanofarád. 10 nanofarád. 101 nanofarád. 900. 70-nek olvasom én, de mindjárt majd megnézem, és végül is egy 10 mikrós. Hát azt polaritás helyesen. Meg. 10 mikrofarád. Nagyon jó. És akkor mérjünk meg pár nagyon pontos ellenállást, amiket a korábbi RLC mérőkkel is méregettem. Tehát nézzük, 1,10
12 kilóm. Igen, 1,12 század kilóm. Nagyon-nagyon pontos ellenállás. 2, 2,5, nagyon pontos ellenállás. 500 kilómos, nagyon pontos ellenállás. 101 ohm. És 100 ohm, mind érdekesség. Tehát ez egy igen kevesebb. Miket mértem még? 1 megohm. Harminc kiloohm. Négy kiloohm. És 1 kiloohm. Nos, hát ez volt a ellenállásmérés. És most nézzük a kapacitásmérést. Ugye most 0 van beállítva, de hát a szórt kapacitásokból összejött 36 pikofarád. Tegyünk rá 1 nanót. Na, mert hogy nem érre dugtam. Igen, most lesz a jó. Tehát 53 pikofarád a szórt kapacitásokból, és akkor 1 nanóval több, 2-vel, 3-mal, 4-jel, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110. Nulla 1 mikró, azaz 100 nanofarád, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1 mikrofarád, 1,1 mikró. 1 mikró, 2 mikró, 3 mikró, 4 mikró,
5 mikró, 6 mikró, 7, 8, 9, 10, 11 mikrofarád. 11, 12. Mérjünk meg pár diódát. Itt egy szilícium dióda. Itt egy germánium dióda. Germánium dióda. Kisjelű szilícium dióda. Itt egy Schottky dióda. Még egy szilícium. Itt egy nagy teljesítményű fordított polaritású dióda. Grét egyenirányító. Szelén cella. Itt egy CNR dióda nyitóirányba. Nos, hát így méri a diódákat. Ez egy infrared. Itt látható. Piros LED, egy kicsit világít is. 1,84 volt. Nézzük meg, mekkora feszültséget ad ki magából ez a műszer dióda mérés esetén. Hát gyakorlatilag 4 voltot. Nézzük meg, hogy mekkora áramot tud kiadni. 2 milliampert. Nézzük meg ugyanezt. Ohmmérő állásban. Ohmmérő állásban. Igen, ezt így nem tudjuk megmérni, mert hogy ennek a műszernek van ellenállása. És nézzük meg a áramot. Az 0,2 milliamper. Most nézzük meg ugyanezt rövidzár sipolóállásban. Az is ugyanez. Jó. Most pedig nézzük meg a folytonosság vizsgálatnak a rövidzárra a reakció idejét. Nézzük. Hát úgy tűnik, hogy nem a legjobb, de ez nem azért van, mert a műszer nem jó, hanem mert a hegyei összeakadnak. Ezért, hogyha beletesszük egy másik műszernek a aranyozott érintkezőit, akkor viszont nagyon jó kontaktusokat kapunk, és ezért nagyon gyors reakcióidőt tudunk mérni. Figyeljük meg, hogy mennyire gyorsan fog most reagálni a műszer. Szerintem ez bőven elég a szokásos kábelezés úgynevezett kicsengetéséhez. Saját vezetékével azért nem ilyen gyors, mert látjuk, hogy vannak itt ezek a bemarások, és ott mindig egy kicsit összeakad, de végül is itt is. Tehát saját vezetékkel is tudjuk csinálni, csak akkor nem lehet így
végighúzni, mert belakad ebbe a kis bemarásba, hanem így kell érintgetni. Tehát ez a jellemzője is kiváló. Nos, szerintem nagyjából mindent megmértünk, amit ezzel a műszerrel meg lehet mérni, vagy legalábbis mindegyik fajta mérésből csináltunk több-kevesebb mérést. Remélem hasznos volt ez a kis videó. Ha tetszett, nyomj egy lájkot, mert ez újabb videók készítésére ösztönöz. Amúgy minden műszert a saját költségemen veszek, senki nem küld nekem semmit, tehát ez nem egy pénztermelő tevékenység a részemről, inkább csak hobbi, illetve tanárként próbálok az interneten is egyfajta tanítást, műszerismeretet végezni. Ha nem iratkoztál még fel a csatornámra, és érdekelnek ilyen hasonló tartalmak, akkor most nagyszerű lehetőség, hogy ezt megtedd, és ha még nem nézted meg a hasonló videóimat, válogassál közülük, és akkor viszontlátásra a következő videómban, vagy valamelyik korábbi számodra érdekes videóban. Viszlát!